Ha szabadna, egy rövid bevezetőt tennék, ami elsősorban Szentgyörgyi életművére vonatkozva, és azt követően, amikor mindannyian megtettük ezt, akkor kérdéseket szeretnék tudni föltenni. Tehát Szentgyörgyi Albert, jól tudjuk, 1937-ben 75 éve kapott Nobel-díjat. Ha az ő tudományos tevékenységét áttekintjük, akkor tulajdonképpen ő az egyetlen olyan Nobel-díjasunk, aki lényegében a munkájának a döntő részét, vagy legalábbis a Nobel-díjában meghatározó részét Magyarországon és Szegeden végezte. Melyek ezek a fejezetek az ő kutatásának? Közismert az, hogy a C-vitamin, vagy más néven aszkorbinsav szerkezetét és egyáltalán szerepét ő tisztázta munkatársaival. Ismert az is, hogy talán ez egy kicsit belsőbb információ, hogy minden sejtben van egy káj, hogy ezt Krebs ciklusnak nevezük, egyébként Krebs is Nobel-díjat kapott néhány évvel később, és Szentgyörgyi ebben a lényegében minden sejtben meglévő biokémiai folyamatban alapvető lépéseket fedezett föl. Ezt követően az érdeklődés az izomkutatás felé fordult, és zsenialitását jól bizonyítja az, hogy az aktin és a miozin, ez két olyan tényező, amelyek az izom működésben döntőek. Ő volt az, aki legelőször kimutatta, hogy lényegében az izom összehúzódásban ezek döntő szerepet játszanak. Egyébként akkor, amikor az Egyesült Államokba távozott, megkapta ez a legnagyobb amerikai kitüntetést, az úgynevezett Lasker díjat, amit általában azok szoktak megkapni, akik Nobel-díjat kapnak utána, tehát valójában minden túlzás nélkül mondhatjuk, hogy adott esetben ez egy másik Nobel-díjjal fölélő munka volt. És életének a harmadik szakaszában egy nagyon izgalmas terület felé fordult, ami azért is érdekes, mert egy olyan területtel kezdett foglalkozni, a kvantummechanikával, és megpróbálta összehozni az életnek a lényegét a kvantummechanika probléma körével. Lényegében ő az életet részben az elektronok mozgásával tartotta kapcsolatban, és én neurológus ideggyógyász vagyok, hadd említsem meg, hogy ez a gondolat körülbelül egy a másfél-két évtizede a neurológiában is egyre inkább a középpontba került, hiszen jól ismerjük, mint a Parkinson-kor, Alzheimer-kor, szklerózis multiplex, ezekben a kórképekben idegszövet pusztulás van, és minden bizonnyal azért, mert az intracelluláris energia, tehát maga a kályha, amelyben az elektronok döntő szerepet játszanak, nem jól működik. Tehát Szentgyörgyének ez a kutatási eredmény, ami a harmadik szakaszához kötődik, nagyon nagy hatással volt az idegtudományra, de biztos vagyok benne, hogy más disziplinákban is. Végezetül engedjék meg, hadd említsem meg, hogy az ő hatását a mai szegedi tudományegyetem, ezen belül az általános orvostudományi karra, azok a kitűnő vegyészek, akik itt vannak részben a természettudományi és informatikus karon, részben a gyógyszerésztudományi karon, részben az orvoskaron, ezek Szentgyörgyi szellemi unokáinak tekinthetők. Tehát lényegében az a munka, amit ő végzett, az a mai napig hat. És hogy ez nem túlzás, hogy a vegyészeket dicsérem, hadd említsem meg azt, hogy ha az úgynevezett szientometriai, tehát a tudománymetriai adatokat nézve, a vegyészeinkre nagyon büszkék lehetünk. Hasonlóan a biokémia területén is, ma is izomkutatással foglalkozik a biokémiai intézet, úgyhogy én azt hiszem, hogy az ő szellemi, tudományos szerepe meghatározó. Nem kívánok belemenni, mert bizonyára mások fognak szólni az egyéb tevékenységéről, az ő hitvallásairól, az állásfoglalásairól, a humanizmusáról, amelyek viszont valószínűleg nem csak egy ilyen szűk közegben, hanem talán nem túlzás azt mondani, az egész emberiségre hatással volt. Köszönöm szépen! Először is az egyetem nevébe szeretném üdvözölni itt a sajtó képviselőjét és a kollégákat, mint azt ugye dékán úr is említette, ugye Szentgyörgyi Albert Nobel-díjának a 75. évfordulójára, az Nobel-díj odaítélésnek a 75. évfordulója adja az alkalmat ennek a konferenciának a megrendezésére, ami elsősorban orvosbiológiai témaköröket foglal magában, de maga a rendezvény ez nyilván nem csak az orvoskaré, hanem egy egyetemi rendezvény is, sőt, megkockáztatom, nyilván ez országosát és nyilván a város számára is egy kiemelkedő tudományos és szociális esemény is lesz. A fő témái
ennek a tudományos témái a konferenciának, ugye a kardiológia, gastroenterológia, immunológia, molekuláris biológia, genetika, a neurobiológiai tudományok és a tuberkulózis tárgykörére terjedt ki, és a világ élvonalába tartozó aktív kutatók fogják alkotni a meghívott előadók csapatát, és a tudományos program e köré fog csoportosulni, és ami egy különleges nyilván eseménye ennek a konferenciának, 9 Nobel-díjas fogadta el a felkérésünket erre az eseményre, akik plenáris előadásokat fognak tartani a saját munkájukról, tapasztalatukról, eredményükről, ami egy, én úgy gondolom, hogy Szegeden, de az országban is egy páratlan eseménynek számít, hogy ennyi Nobel-díjas és ennyi a világ élvonalába a tudomány, orvos, biológiai tudomány különféle területéről verbúválódott élvonalbeli kutató vesz részt ezen a programon. A konferenciához, ahogy dékán úr, illetve rektor helyettes úr is említette, számos olyan rendezvény kapcsolódik, amely túlmutat a tudomány zárt körein. Kezdettől fogva nagyon fontosnak tartottuk azt, hogy ez egy esemény legyen, méghozzá a szó legnemesebb értelmében egy esemény legyen, nem csak Szeged, nem csak az egyetem, nem csak Szeged, hanem az egész ország életében, hiszen ilyen esemény még a Magyarország történetében tudtommal nem volt. A két iránya van a kiegészítő rendezvényeknek. Az egyik iránya az, hogy magát a tudományos eredményeket, magukat a tudósokat megpróbáljuk a szegediekhez, délalföldiekhez, a magyar lakossághoz egy kicsit közelebb hozni. Alkalmat kívánunk biztosítani arra, hogy ne csak a szűk szakmabeliek ismerjék meg őket. Ennek az egyik módja az, hogy egy Open Forumot szervezünk. Az Open Forum főszereplői természetesen a Nobel-díjasok lesznek, de lesznek másik főszereplők is. Ezek a másik főszereplők pedig középiskolai diákok, tanulók, harmadik, negyedik osztályos középiskolások, akik nagyon szépen fölkészültek egy-egy Nobel-díjas életéből, komoly kiválogatás után végül is 27 szegedi, zentai, egyébként szabadkai és más dél-magyarországi gimnázium tanulóit kértük föl, akik nagy lelkesedéssel részt vettek, és válogattuk ki végül is azt a 27 fiatalt, közülük 9 a színpadra is fog kerülni a Nobel-díjasokkal együtt, akik bemutatják Nobel-díjas vendégeinket. Ezt nagyon bízom abban, hogy ez egy nagyon kötetlen, kedves, kellemes beszélgetés lesz velük, ahol nem fogunk érinteni értelemszerűen a tudományos elméleti problémákat, hanem ember közelségbe szeretnénk hozni ezeket a kiváló tudósokat. Ez tehát az egyik ilyen tudományhoz kötődő rendezvény, ez a TIG-ben kerül sorra. A TIG mellett szeretnénk fölállítani, hogy maradjon tárgyi emléke is, méghozzá olyan emléke, amely a biológiához és az élethez kötődik. Ilyen emléke is maradjon ennek a kivételes eseménynek, úgyhogy elültetjük a Szegeden a tudományok fáját többes számban, mert ugye ugyanitt főleg a biológiáról és a kémiáról van szó, de hát az egész tudományok, tehát a többes számban használjuk ezt a szót, a tudományok fáját. Ez egy kocsányos tölgy lesz, a fűvészkertünk igazgató nője biztosítja, illetve magát a fát, illetve kitűnő művészek, többek között a Prima Primissima díjas Novák István az, aki hát megtervezte azt a kis részt a TIG és a bölcsészkar épülete között, ahova a fát ültetjük, és egy emléktábla fog emlékezni arra, éppen itt van Fritz Mihály művész úr és Szabó Géza ötvös, aki ebben részt vesz. Egy emléktábla fogja hosszú időre, vagy reméljük nagyon-nagyon hosszú időre emlékeztetni a Szegedre érkezőket, hogy milyen esemény volt, és hát azt is nagyon reméljük, hogy ez a tölgyfa, ahogy illik egy tölgyfához, hosszú ideig fog élni, erősödik, terebélyesedik, és hát kifejezve ugyanúgy az egyetem erősödését és terebélyesedését is.
Emellett a másik nagy egységes blokk, amely kíséri a tudományos rendezvényeket, művészi programok lesznek. Magyarország legkiválóbb művészeit kértünk meg arra, hogy vegyenek részt ebben a programban. Nagy örömmel tapasztaltuk Egyi Péter főszervező kollega úrral együtt, hogy igen szíves meghallgatásra talált a kérésünk arra vonatkozóan, hogy vegyenek részt az események művészettel való, kultúrával való megtöltésében. Szeretettel köszöntöm Szentpéteri Csillát, akit volt szerencsém régebben még Rómából ismerni, úgyhogy nagyon örülök, hogy Csilla elfogadtad a meghívásunkat, és nagyon izgatottan várjuk a koncertedet. Ugyanígy izgatottan várjuk Sebestyén Mártát, aki egy színházban megszervezett produkcióban fog szerepelni a Duna művészegyüttessel, a Szegedi Táncegyüttessel, a Magyar Állami Népi Együttessel együtt, illetve Varnus Xavér szintén koncertet fog adni a zsinagógában. A művészeti élményeket szeretnénk kiegészíteni gasztronómiakkal is, úgyhogy magyar ételkülönlegességek, illetve a borászok is, hát néhány híres magyar borász be fogja mutatni legkiválóbb, vagy legszebb produkciójukat. Tehát művészettel, kultúrával is szeretnénk ezt az eseményt emlékezetessé tenni. Ezen túlmenően pedig emlékkönyv készül, illetve itt mellettünk lévő Szentgyörgyi szoba is új elemekkel, új kiállítási tárgyakkal és bizonyos új területek bemutatásával fog kiegészülni. Sok szeretettel köszöntöm én is a megjelenteket. Ha végigvesztük, hogy mi is szükséges ahhoz, hogy egy konferenciát eredményesen lezárjunk majd, tehát elsősorban nagyon jó előadókra van szükségünk, és ilyen szempontból elsőként köszönet illeti azt a 9 Nobel-díjast, akik elfogadták a meghívásunkat, és megtisztelnek minket azzal, hogy eljönnek ide Szeged városába, és egy ilyen konferencián előadásokat tudnak tartani. Ezután köszönet illeti azokat az előadókat, akik javarészt a Szegedi Tudományegyetemről kerülnek ki, de az ország többi egyetemeiről is számos kiváló előadót kértünk fel, akik elvállalták, hogy előadások tartásával egy nagyon tartalommal megtöltő, tartalmas, kiváló konferenciát fogunk tudni szervezni. Persze az is eléggé ismert, hogy mindenhez pénz kell, és honnan is tudjuk előteremteni ezt a nem kis mennyiségű pénzügyi támogatást, erről szeretnénk szólni. A konferenciának a legfőbb támogatója a Nemzeti Fejlesztési Ügynökség, az NFÜ által koordinált és a kutatóegyetemi státuszhoz kötött úgynevezett TÁMOP pályázat biztosítja, és ennek a pályázatnak ez adja meg a lehetőséget arra, hogy egy ilyen magas színvonalú konferenciát tudjunk szervezni. Emellett különféle szintű szponzoraink vannak. Platina támogatónk közé tartozik a Richter Gedeon cég, akik elsősorban a Nobel-díjasok utaztatásában vesznek részt, illetve nagy örömünkre szolgál, hogy éppen a Szegedváros költségvetésén napokban döntöttek arról, hogy ők is igen jelentős összeggel támogatják a konferenciát, és így Szegedvárosa is a Platina fokozatú támogatók közé tudott felkerülni. Aranyfokozatú támogató a Roche Magyarország és a Sanofi Aventis Kft. Ezüst fokozatú támogató a Janssen Szilárd és a Factory Creative Studio, és bronz fokozatú támogató a Carters Technika Kft. És az MSD Pharma Hungary Kft. Emellett a média is nagyban támogatja a konferenciát, a konferencia utasainak a szállítóit és támogatóként tudjuk azért megnevezni, illetve számos kiállító üdvözölhetünk, akik úgy szintén
kisebb-nagyobb összegekkel hozzájárulnak ahhoz, hogy egy eredményes konferenciát tudjunk lezárni. Köszönöm szépen. Természetesen egy ilyen konferenciának a megszervezése, illetve az, hogy az ide látogató, mind külföldi, mind magyar kutatókat megfelelően tudjuk fogadni, és a szállástól kezdve a transportig mindenen tudjunk gondoskodni, egy éve kezdődött meg a munka. Azt lehet mondani, hogy az egyetemen belül közel 80 fő, beleértve azt a 40 fő professzori tudós réteget is, akik a tudományos program megszervezésébe jelentős szervezési munkákat végeztek, aminek a hatására 200 kiváló kutató érkezik oda. Hangsúlyozni szeretném, hogy közülük 9-en kapták már meg a Nobel-díjat, de a többiek között is számos olyan kutató van, hogy elképzelhető, hogy néhány év múlva azt is el lehet mondani, hogy nem 9 Nobel-díjas kutató volt Szegeden, hanem több olyan is, aki a későbbiekben kapta meg a Nobel-díjat. Másik 40 fő a szervezői gárdából olyan diákokból áll, akik tényleg azt lehet mondani, hogy különösen az utóbbi időszakban, az utolsó hónapokban rendkívül nagy affinitással és időt nem kíméve dolgozik a konferenciáira, aminek meg is van az eredménye, hiszen már most a konferenciára 29 országból érkezett regisztráció, tehát még egy hónap van a konferenciáig, szinte biztos, hogy a 30 országot meg fogja haladni azoknak a köre, akik részt fognak venni a konferencián, illetve tudományos előadások tartására is van lehetőség. 421-en jelentettek be összesen előadási igényt a konferenciára, akiket valamilyen formátumban, mint meghívott előadó, mint szabadon választott előadó, illetve mint poszter formájában kerül bemutatásra, és jelen pillanatban 776 fő regisztrált már be a konferenciára, szintén ugyanennyi országból, mint ahonnan az absztraktok beküldése kerültek, míg a konferenciáig körülbelül 2,5 hét van, ez a szám valószínűleg, sőt, egészen biztos, hogy még nőni fog. Én azt gondolom, hogy itt az előttem szólók szinte mindent kiveséztek, elmondtak mindent magára a konferenciáról. A részemre talán egy ilyen kisebb összefoglaló maradt, és tulajdonképpen én magáról a vendéglátásról, magáról a magyar gasztronómiáról szeretnék egy pár szót ejteni. Terveim, elképzeléseim, és én bízom benne, hogy ezt messze menőkig a magyar vendéglátás hírnevéhez méltóan tudjuk megvalósítani. Itt a protokollális jelleg mellett én nagyon szeretnék egy családias vendéglátást. Értem ez alatt, hogy a vendégeket magán a reptéren fogjuk fogadni egy kis üdvözlőcsomaggal, egészen a szállodákig elkísérjük. A konferencia ideje alatt az étkezések terén be kívánjuk mutatni a magyar gasztronómiát, a tradicionális magyar ételeket, pár szóban a szegedi jellegre való tekintettel, szegedi fűrészet, halászlevet, újházi tyúklyúsleves, főételeknél hortobágyi palacsinta, töltött káposzta, somlói galuska. Tehát ez mind olyan étel, amelyre büszkék vagyunk, és amelyet tényleg én azt gondolom, hogy meg kell, hogy mutassuk a vendégeinknek. Mindamellett természetesen a gasztronómia Magyarországon is azt gondolom, hogy a világhír nevű magyar ételeink mellett fejlődött, és emellett fel fogjuk sorakoztatni a könnyebb ételeket, családákat, hidegkonyhai készítményeket. Szó esett már a szociális estékről. Mindamellett, hogy napközben nagyon komoly szakmai programok folynak, este pont ezt a családias hangulatot szeretnénk egy kicsit még meghittebbé tenni, szociális programokkal, szociális estékkel, ahol felvonultatjuk a méltón világhírű magyar borvidékeket, úgy mint Villány, a balatoni borvidék, tokai borvidék, néhány szó a bokpincészet, a polgárpincészet, figulapincészet, akik megjelennek, és ezeken a szociális estéken be fogják mutatni, illetve kínáltatni fogják a boraikat. És zárásként természetesen, ahogy elkezdtük, egészen a repülőtérig kívánjuk kísérni a vendégeinket, ahol elbúcsúzunk tőlük, és én bizony, hogy minden kérés nélkül el fogják vinni Magyarország hírnevét, mind a rendezvény szakmai sikerét, mindén bízom benne talán ezt a kis családias vendéglátást, messze menőkig emlegetni fogják, és én azt gondolom az évek múltán is emlékezni fognak Magyarországra, sőt, én biztos vagyok benne, hogy Szegedre,
elégesen megjegyzem, valószínűleg a rendezvény szervezőre nem fognak emlékezni, de hát nem is ez a célja, a cél, hogy ez egy kiváló szakmai program legyen, és Szeged városnak, illetve Magyarországnak is megfelelő hírnevet hozzon. Köszönöm szépen, én talán ennyit kívántam elmondani.